Szóval nagy szeretettel köszöntöm Készít, aki Amerikából csatlakozott hozzánk, hogy egy bevezetőben megossza velünk a programmal kapcsolatos tapasztalatbeltereit és reményét. Dear Kathy, a warm welcome to you. We are so happy that you join us to share with us your experience, strength, and hope about your path in the program. Okay, and you're free to speak for approximately half an hour. I will give you a heads up, and you say a couple of sentences. You stop, I translate, and we just go forth like that. All right, great. Thank you, Petra. So my name is Kathy S. I live in Georgia in the United States. I was born and raised along the beaches in South Florida. Kathy S. vagyok, Georgiából származom, és Dél-Floridában születtem, és ott is nevelkedtem. Thank you. I was the middle child of three kids, and I come from a generations of alcoholics. I was highly sensitive and had an anxious disposition and a big imagination. 3 gyerek közül a középső voltam a sorban. Egy olyan családban születtem, ahol több generációja élt az alkoholistáknak. Nagyon érzékeny, talán túl érzékeny is voltam. És hát hajlamom is volt erre. I cried a lot and I just needed comfort and security. I never felt safe. I never felt, good and comfortable in my own skin. Sokat sírtam, állandó megnyugtatás és vigasztalásra volt szükségem, és valahogy nem tudtam megnyugodni, nem tudtam kényelmesen, biztonságosan érezni magam a saját bőrömben. Nobody could change my feelings. They couldn't make me feel better. In fact, I often got scolded for the crying and everything. And so I learned to just stuff my feelings, to just deny them. És ezeket az érzéseket senki nem tudta megváltoztatni bennem, nem tudtak segíteni rajtam. Valójában gyakran le is szittak azért, mert érzékenykedek és sírok, így aztán gyorsan megtanultam, hogy elrejtsem ezeket az érzéseket. So with this imagination, I often would retreat into my mind, either go into, I played pretend a lot, and then I came up with my own ideas, things like being obedient, getting good grades, I would avoid punishment and and my parents would be happy. És aztán megtanultam azt is, hogy a képzeletembe meneküljek, és hogy mindenféle forgatókönyveket gyártottam a fejembe. Például elképzeltem azt, hogyha engedelmes vagyok, hogyha jó jegyeket hozok, akkor jó érzéseket keltek a szüleimben, is jól fognak bánni velem, elkerülöm így a büntetést. I learned that people pleasing and doing what everybody else was doing would give me acceptance, and having a sexy model like body would make me lovable. Azt is megtanultam gyorsan, hogy hogyha az embereknek a kedvében járok, és megteszem, amit várnak tőlem, az elfogadást hoz a számomra, és hogyha csinos, vonzó manöken alkatomban, az meg szerethetővé fog tenni. So other ideas were that if I had a successful career, I would be important and have some worth. Aztán voltak olyan elképzeléseim, vagy forgatókönyveim is, hogyha jó vagyok a munkámban, akkor sikeressé válok, és akkor értékes ember is leszek. So I came up with, the idea, and then also deep in my family was that being overweight was basically unacceptable. És hát a családomban pedig mélyen gyökerezett az a hozzáállás, hogy náluk elfogadhatatlan volt a túlsúly, a kövérség. So I've always had a tension with food in that, when like a portion size of ice cream, it was never enough.
I just always wanted more, but I had other people controlling it. So I was able to just kind of manage eating my alcoholic foods for a long time in my life. Mindig nagyon feszült volt a viszonyom az étellel, és hogy például egy adag jégkrém az sose volt elég, de mindig többet akartam, de hogy akkoriban, gyerekkoromban mások porciózták, vagy kontrollálták a bevitt kaja mennyiségemet, így elég sokáig el tudtam kerülni ezt, hogy túlsúlyos legyek. I attended college, and I got a job in sales and then advertising in a career that I enjoyed. And then I got married, and we moved away, so to pursue my husband's career. Főiskolára mentem, és aztán az értékesítésben és a reklámiparban kaptam állást, és aztán férjhez mentem, és akkor elköltöztünk, hogy a férjem karrierjét előre menetelét támogassuk. And I got pregnant. I had 3 kids, and that's when, I gave myself permission to eat whatever I wanted, and I gained a lot of weight. But I told myself it was okay because I was pregnant. Terbe estem, 3 gyerekünk született, és a terhességek alatt adtam meg magamnak azt a felhatalmazást, hogy végre annyit tehetek, amennyit akarok, és nagyon sokat is hisztam, de hát akkor ez a kör volt. So I also, after having my 3rd child, that's when I started getting into exercise. I was a stay-at-home mom. So I felt very empty and depressed because I didn't have my career. So my sense of worth, where that was tied, was lost. A harmadik gyerek után kezdtem el nagyon belekeveredni a testmozgásba. Otthon voltam a gyerekekkel, üresnek és depressziósnak éreztem magam, és teljesen elvesztettem a saját értékemet, értékességemet. I hired a personal trainer to try to get my body in shape and to gain some confidence and attention. And for the first time, I started to feel good about myself. Fölfogadtam egy személyi edzőt, hogy rendezem, hogy visszanyerjem a régi testsúlyomat, és hogy önbizalomra, meg vonzó külsőre tegyek szert. És ez volt a hosszú idő óta az első olyan alkalom, amikor megint így jól kezdtem érezni magam. But my kids became gym rats because we were there all the time. And despite how hard I was working out, it was still never enough. I still didn't feel all that confident. I didn't have what I was looking for, the sense of fulfillment. A gyerekeim szinte az edzőteremben nevelkedtek, annyira ott bokláztak, amíg én edzettem, és nagyon keményen edzettem, de valahogy sose volt elég, sose voltam elégedett, nem találtam meg azt, amit kerestem. I was angry with my husband because he wasn't, noticing me or my body, and again, being a stay-at-home mom, I felt very empty and alone, but I started having an emotional affair with the trainer. Dühös voltam a férjemre, amiért sem engem, sem a testemet nem veszi észre, de megint ugye otthon lévő anyukaként üres voltam, és akkor egy ilyen érzelmi viszonyba bonyolultam az edzőmmel. And that's when God moved us to Georgia. We were in Illinois. Korábban Illinoisban éltünk, és akkor Georgiába költöztünk Isten segedelmére. And my husband found out about the affair, and I gave a full confession. We turned our marriage over to God and came to faith. And then that's when the food really became a very important part of my story. A férjem rájött, hogy viszonyom van, én mindent bevallottam,
ekkor így Isten elé vittük a házasságunkat, az ő segítségét kérve, és ez volt az az időszak, amikor az étel nagyon fontos szerephez kezdett jutni az életemben. I now see that it was because I had a lot of emotion at that time. This is when binge eating really took root for me. I was filled with shame, guilt, grief, despair. I felt stuck in my marriage and in my life, and angry and scared. Akkoriban kezdett megjelenni az életemben igazából a falásrohamok, nagyon sok érzés kavargott akkor bennem, szégyeltem magam, veszteséget éltem meg, haragudtam, és mindezeket az érzéseket azért próbáltam enyhíteni. Binging became a way of escape from my life. A falások azok egy menekülőutat jelentettek az akkori életemből. Exercise and dieting became a way to try to control it, and another form of an addiction, like a game that I can take this weight back off. És aztán a fogyókúrázás és a testmozgás pedig a kontrollt adta meg a számomra. Egy kicsit olyan volt ez, mint hogyha egy ilyen valamifajta játszmában vagy játékban vettem volna részt, ahol így a súlyt vissza tudom szabályozni. It increased in intensity, and I couldn't keep up with anything. I got very depressed. My emotions kept building. The binging kept building. The exercise kept building. It was just a vicious cycle. De aztán kialakult egy ilyen ördögi kör, amiben minden csak egyre intenzívebbé vált. Egyre többet faltam, egyre többet sportoltam, egyre többet koplaltam, és ez az egész most már ilyen kezelhetetlenné vált. And so did the obsession to try to control it or fix it. All the diets, the Bible studies. I went to rehab. I did mission trips. And nothing worked. És hát ott volt az egyre erősebb megszállottságom, hogy valahogy helyreállítsam ezt az egészet, és az égvilágon mindent megtettem. Koplaltam, meg diétáztam, a Bibliát tanulmányoztam, rehabilitációra mentem, kutattam a megoldást, és semmi nem működött. I finally came into OA. And I met people who did the same things I did, people that could relate, people that understood that I had, once I ate a cookie, I couldn't stop at a cookie, and I had to eat the ice cream, bread, all the other things until I was beyond the point of pain. És aztán megérkeztem végre az OA-ba, ahol hozzám hasonló emberekkel találkoztam, olyanokkal, akik értették azt, amiről beszélek, hogy ettem egy darab sütit, és aztán utána az égvilágon mindent meg kellett tennem a jégkrémtől elkezdve mindent. I tried working the steps, but I was caught in a cycle, a habit of addiction that every 2 weeks I kept binging. Próbálkoztam a lépésmunkával, de ott volt egy ilyen szokásenergia, vagy egy ilyen olyan kényszerem, hogy tehát 2 hetente belezuhantam a falásrohamokba. It continued for many years, in and out of OA, until I finally made my way to a healthy OA meeting that studied the big book of Alcoholics Anonymous. Ez nagyon sokáig tartott, éveken keresztül, hogy így betántorogtam, meg kiestem az OA-ból, és aztán eljött az a pont, amikor elmentem egy ilyen egészséges felépülésben lévő gyűlésre, ahol az AH nagykönyvét tanulmányozták. And I really learned that I was dealing with a physical allergy, that once I ingested certain foods and ingredients, I could not stop until I had a full binge and couldn't eat another thing. És akkor megértettem azt, hogy egy fizikai allergia az, ami bennem zajlik, ami azt jelenti, hogy ha beviszek a szervezetembe bizonyos összetevőket, anyagokat, akkor nem tudom abba hagyni, nem tudom megállítani, és egy ilyen hatalmas falásrohamba torkollik az egész.
And then I also understood that even so, when was able to stop and I had that 2-week respite period, I also had a mental obsession where my brain just told me I had to eat all those foods that I'm allergic to, and I couldn't stay stopped, despite the fact it was injurious. És akkor azt is megértettem, hogy emellett a fizikai allergia emellett egy mentális megszállottságom is van, ami azt jelenti, hogy azokban a 2 hetes pihenőkben a falásrohamok között az agyam az folyamatosan azt mondja nekem, hogy egyem azokat az alkohol jellegű ételeket, amiket nem fogok tudni abba hagyni, még akkor sem, hogyha ezek károsak nekem. This mental obsession would happen, like, even though I'm not provoking the allergy with the allergic foods, my mind told me it's going to be okay. And more or less that I had to eat. And I just thought I just liked food. Ez a mentális megszállottság, ez úgy öltött formát, hogy ugyan nem triggereltem a testemet a fizikai allergiámat, az allergiát kiváltó ételeimmel, de az agyam az folyamatosan azt duruzsolta, hogy nekem ennem kell, és ezt nem tudtam kezelni. It's a disease that tells me I don't have a disease. Tehát a betegség lényege, hogy azt mondja, hogy ez mind rendben van, és nincsen velem semmi, vagy csak szeretem a kaját, és nincs is betegségem. And because of the exercise, I didn't look like I was really a compulsive overeater, which it kept me out of the rooms a lot. És a testmozgás miatt viszont egyáltalán nem néztem ki, úgy nem látszott rajtam, hogy kényszeres túlélő vagyok. Ez például sokáig távol tartotta az OA-tól. What I learned was there's only one solution, and that's a relationship with God. And how to get there is entire abstinence from my alcoholic foods and to work the steps to establish that relationship and keep it going. Azt tanultam meg, vagy fedeztem föl itt, hogy az egyetlen megoldás, ami létezik, az Istennel, a felsőbb erővel kialakított kapcsolaton, ami a lépésmunkán keresztül tud kialakulni, és elsegít abban, hogy kialakítson és fenntartsam ezt a kapcsolatot. So step 1 was really that I had to concede that I am not like other people when it comes to certain foods. Az első lépés lényege az volt, hogy meg kellett értenem, hogy amikor az ételről van szó, akkor nem olyan vagyok, mint mások. And step 2 was all about I can't do this on my own. I need a fellowship and I need a power greater than myself to restore me to sanity. A második lépés lényege az volt, hogy megértsem, hogy egyedül nem fog menni, muszáj a közösségre támaszkodnom, és egy felsőbb erőre, ami nagyobb nálam, és helyreállíthatja a gondolkodású józanságát. These were very important steps for me, and even though I thought I had taken step 1 1,000 times, again, that mental obsession would tell me, nah, you don't have it. But I believe it was God who just removed the obsession one day. I just got to the end of eating. Ezek nagyon fontos lépések voltak a számomra, még akkor is, hogyha mondjuk az első lépést 100-szor megtettem már, a betegségem, a beteg agyam folyamatosan azt mondta, hogy ugyan már nincsen semmi baj veled, és újra visszakerültem az evésbe, és egészen addig, amit szerintem Isten volt az, aki megszabadított ettől a megszállottságtól, és abba tudtam hagyni a kényszeres evést. And step 2, as far as my belief, I had to believe in, I thought I knew God, but what I was believing was a God that was going to punish me if I didn't obey. What I was believing was that if I looked good, then, then I was going to be rewarded and I would feel better. I thought my fulfillment was going to come from trying to control the external things in my life. A második lépésben valahogy meg kellett értenem, vagy el kellett hinnem, pontosabban korábban azt hittem,
Volt egy viszonyom Istennel, de azt gondoltam, hogy az Isten az úgy bánik rám, hogy megbüntet, hogyha nem engedelmeskedem, és hogyha jól teljesítek, akkor meg jutalmat kapok érte, és azt hittem, hogy a hitem lényege az, hogy a külső tényezőket, vagy a külsőmet próbálom kontrollálni. What I needed from God was love, wisdom, protection, a sense of worth, and that all things were just going to work together for my good. A Istentől valójában szeretetre, védelemre, az értékesség élményére volt szükségem, és arra, hogy ezek együtt összeálljanak valamivel, ami segít. Step 3 was believing that God exists so I could trust. I just decided that's what faith is. I'm just going to have to trust that that's what God's going to do for me, and let's go. And I would continue on with the rest of the steps. A harmadik lépés azt jelentette, hogy el kellett hinnem, hogy Isten létezik. Tehát nekem ez egy döntés volt, azt mondtam, hogy oké, megbízom Istenbe, és akkor csináljuk, gyerünk, és a többi meg majd alakul, és dolgozom a lépéseken. The inventory process of step 4 really showed me how my thinking would stir my emotions. And I was getting my sense of value, like from the behavior of others versus trusting or believing that I was born with value. A negyedik lépésben a leltárkészítés azt mutatta meg, hogy a gondolkodásom az hogyan kavarja fel az érzéseimet, és hogy egyrésztről az értékességemet azt mások viselkedésétől tettem függővé, vagy azt voltam hajlamos gondolni, hogy én ezzel az értékkel születtem. Working the steps has really been it's been an adventure in authenticity and standing in my truth, starting with the fact that I am a real compulsive overeater beyond human aid. A lépésmunka számomra a hitelességet jelentette, és az, hogy hát itt szembenézek a saját igazságommal, ennek egy része az, hogy beismerem, hogy kényszeres túlevő vagyok, vagy kényszeres evő vagyok, és semmilyen emberi segítség nem menthet meg. That I need to connect with fellows who are like me, work the steps to keep my mind and emotions clear. És azt is megértettem, hogy muszáj kapcsolatban maradnom a társakkal, és mindent megtennem, és dolgoznom a lépéseken, hogy tiszta maradjon a gondolkodásom és az érzéseim. And that it's not about me anymore. My experience can help others. És azt is megértettem, hogy nem minden rólam szól, hogy az én tapasztalataim másokat segíthetnek. And understanding that God is for me, and I may not be pretty or have a career or $1 million, but I have a life beyond my wildest dreams today. És azt is megértettem, hogy Isten értem van, és lehet, hogy nem vagyok csinos, vagy nagyon nagy karrierem nincsen, vagy nincsen $1 millió, de hogy az életem az olyan, amit soha nem tudtam volna elképzelni. I'm happy to report that because of my recovery, I have a strong marriage to the same man. Örömmel jelentem, hogy a felépülésemnek köszönhetően ugyanazzal a férfival élek erős házasságban. I have meaningful relationships, integrity, health. Értelemmel teli kapcsolataim vannak, megtaláltam a saját integritásomat, egészséges vagyok. I experience peace despite calamity. I can face any and all circumstances. I get intuitive thoughts and direction. Mindenféle zűrzavar közepette is át tudom élni a lelki békét, és iránymutatást és intuíciót kapok a legnehezebb helyzetekben is. And I'm grateful and I pray about everything because God is my director now. Nagyon hálás vagyok, és mindennel kapcsolatban imádkozom, mert hogy már Isten a rendező. And because I saw that a lot of my problems were about perspective.
I have this moment that I see, feel, and percept, but it's a small part of the big picture. Azt is megértettem, hogy nagyon sok problémám az a nézőpontomból adódik, vagy a lelkesmódomból, és most már úgy vagyok jelen, hogy ezt a pillanatot igyekszem átélni, megérezni és megérteni, látni. Faith is believing that it's part of a greater masterpiece. A hit számomra azt jelenti, hogy elhiszem, hogy egy nagyobb műalkotás vagy mestermű része vagyok. I'm like a puzzle piece. I have my own shape and color, but on my own, or like on its own, it's hard to understand. Now, this can be a situation, or I can see myself as a puzzle piece. Egy kicsit olyannak látom magam, mint egy ilyen kirakósnak egy darabja, hogy van saját formám, van színem is, de önmagamban hát nem nagyon lehet érteni, hogy mi a lényegen. 2 more minutes, Kathy. Okay, but fitting into the bigger picture, when I fit that puzzle piece in, it all makes sense. De amikor ezt a puzzle darabkát egy nagyobb képbe illesztem, akkor minden értelmet nyert. I'm grateful to see that my sensitivity allows me to feel the presence of God, to feel feelings, to feel connection and compassion. Hálás vagyok azért, hogy most már látom, hogy az érzékenységem engedi, hogy meglássam Istent, hogy átérezzem a helyzeteket, hogy megérezzem a kapcsolódást. And I love how today I feel like my insides do match my outsides. I have a respect for life and appreciation for beauty and others and gratitude for my recovery. És hát azt meg külön imádom, hogy már azt érzem, hogy belül, tehát a belsőm és a külsőm az egyben van, az illeszkedik, és meglátom a szépséget másokban, és átélem a hálát a felvételésemért. And the steps really help me to change my perspective, to always look at, that God is good, so whatever's happening is good. And that's what step 10 is all about. And then I pray step 11 and share with others is step 12. And I thank you. És aztán egyszerűen a nézőponton változott meg, hogy meglátom mindenben a jót, és azt is látom, hogy Isten jó. Ez a 10. lépés, imádkozom, az a 11. lépésem, és a 12. lépésben pedig megosztom másokkal a tapasztalatomat, és köszönöm szépen, hogy meghallgattatok. Thank you very much, Kathy. Thank you.